Ma egy Ariston Lidos hibrid villanybojler bemutatásával foglalkozunk. Az infomenüt fogom ismertetni, illetve a beüzemelést, bekapcsolással kapcsolatos dolgokat. A képernyőn, a kijelzőn tulajdonképpen alig látszik információ, ez is az energiatakarékosságot szolgálja. Hogyha megérintjük bármelyik gombot, akkor életre kell a kijelző. Látunk rajta egy kis zuhanyfejes emberkét, ő azt jelzi, hogy már van elegendő meleg víz a zuhanyzáshoz. Van rajta egy kis háromszög, amivel az üzemmódok között válogathatunk, vagy váltogathatunk, illetve a hőmérséklet kijelzés is látszik. Ennél a típusnál a Wi-Fi jel is, de hogyha nem Wi-Fi-s készülékünk van, akkor ez nem látszik rajta. Kis nyilacska az üzemmódot mutatja, a bal felső az iMemory, alatta a Green üzemmód, túloldalon pedig a Program 1, Program 2 látható. A kijelzőn folyamatosan világító falevél ikon azt jelenti, hogy a hőszivattyú üzemel, ha villog, akkor az az elektromos fűtőszál és a hőszivattyú közös üzemelését jelzi, ha a falevél ikon nem világít, akkor pedig az elektromos fűtőszál melegíti a vizet. A Green üzemmódnak a lényege az, hogy nagyon spóroljon, ilyenkor nagyon lassan fűt föl a készülék, 200 watt energiát fogyaszt óránként, 400 watttal fűti a készüléket, ez a hőszivattyús üzem, itt 53 fokra tudja fölfűteni a készüléket. Az iMemory, ami érdekes még igazán, ugye ott optimalizálja a fogyasztást, illetve a vízfelhasználást, tehát kellően meleg vizet ad, a legenergiahatékonyabb módon előállítva egy algoritmus által 4 héten keresztül figyeli a felhasználói szokásokat, és úgy találja ki, hogy mi az, ami szerinte a legjobb. Program 1, Program 2 előre be lehet állítani egy-egy időpontot, illetve egy-egy hőmérséklet értéket, tehát lehet reggel 50 fokos víz a bojlerbe, estére pedig akár 60, hogyha így van szükség rá, vagy nyilván ez tetszőleges. A programozott üzemmódokhoz szükség van az óra beállítására, ezt első bekapcsoláskor a készülék felajánlja, ha ez nem történt meg, vagy át kell állítani, akkor a Set gomb 3 másodperces nyomvatartása után lehetséges az időt beállítani. A készüléken 6 gomb található, van egy bekapcsoló gombunk, alatta egy Set gombunk, mellette a plusz-minusz, túloldalon pedig a mód fölötte pedig egy Boost gomb, ami a Wi-Fi-s készülékeknél Wi-Fi gombként funkcionál. A Boost gomb megnyomásával a beállított hőmérsékletre való felfűtés, a fűtőszál és a hőszivattyú együttes üzemeltetésével történik meg. Ez alapesetben egyszeri alkalomra szól, tehát amíg a felfűtött hőmérsékletet el nem éri, addig üzemel így, utána kikapcsol, ha legközelebb szükségünk van rá, újból be kell kapcsolnunk a Boost gombbal. Amennyiben folyamatosan azt szeretnénk, hogy a lehető leggyorsabban állítson elő melegvizet, és nem szempont annyira a spórolás, akkor ezt a menüben be lehet aktiválni ezt a funkciót, és akkor ez a Boost egyszeri bekapcsolással folyamatos üzemmel lesz. Tehát ha eléri a hőfokot, akkor sem kapcsol ki, ha csökken a hőmérséklet, ismét mind a két fűtési lehetőséget használva fogja melegíteni a vizet. Ha a kijelzőt 30 percig nem érintjük meg, akkor inaktívá válik, kikapcsolja a kijelzőt, csak egy pár LED jelzi, hogy a készülék üzemben van. Bármelyik gombot megérintve a kijelző újra életre kell. Van lehetőség még egy cooling, illetve egy night üzemmód beállítására, de ezekre az infomenü többi részében kitérünk. Bekapcsolás után az alapvető funkciókat be tudjuk állítani az infomenübe. Az infomenübe a mód gomb 3 másodperces nyomvatartásával tudunk belépni. A kijelzőn ilyenkor egy U betű után egy szám fog villogni, ez U1, U2, U3, U4 vagy U5. Az egyes üzemmódok, az U1 az éjszakai üzemmód, az U2 a cooling üzemmód, az U3 az antibakteriális üzemmód, az U4 az a biztonsági vagy maximális hőmérséklet beállítás, és az U5-össel pedig resetelni lehet az iMemory algoritmusát. Az infomenü U1 menüpontjában tudjuk bekapcsolni, illetve kikapcsolni a night üzemmódot, ezt egy félholdacska jelzi. Gyári beállításban este 11 és reggel 6 óra között ilyenkor kikapcsolja a hőszivattyút, hogy ne zavarjon senkit a pihenésben. A szerviz menübe belépve egyébként ezek az intervallumok, tehát hogy hány órakor kapcsoljon be, hány órakor kapcsoljon ki, ez módosítható. Az U2-es menüpont, az a cooling üzemmód. Ennek az a szerepe, hogy a levegő hőmérsékletét ne hűtse túlságosan vissza a készülék, tehát hogyha egy adott helyiségben ez gondot okoz, akkor ezt a funkciót be lehet kapcsolni. Gyárilag 17 fokra van állítva, szintén a szerviz menüben ott módosítható
ez az érték egészen 10 fokig csökkenthető. Nyilván minél hűvösebb van egy helyiségben, a készüléknek a hatásfoka annál rosszabb lesz. Az U3-as, ugye az antilegionellának illetve kikapcsolása. Antilegionella funkció az egy fertőtlenítő funkció, ez a 60 fok alatt üzemeltetett készülékeknél jelentkező probléma lehet, illetve ott célszerű bekapcsolva tartani. 60 fok fölött ugye nincs értelme, ott egyébként is megtörténik ez a fertőtlenítés. Egyéb esetekben, ha bekapcsolva van, akkor a készülék 30 naponta felfűti a készüléket 60 fok fölötti hőmérsékletre. Itt is módosítható a paraméter, hogy ki hány fokot szeretne, ez szintén nem ennek az infomenünek része, ez már a szervizmenüben menüben módosítható, de a kibekapcsolását itt egyszerűen az infomenü is el lehet végezni. Az infomenü U4-es menüpontja a maximális hőmérséklet beállítás. Ezt olyankor célszerű beállítani, hogyha attól tartunk, hogy esetleg valaki leforrázza a kezét, vagy nem is tudom, talán, hogy ne állítgassák el a családtagok véletlenül, vagy szándékosan. Be lehet állítani egy bizonyos értékre, és akkor utána annál följebb nem engedi a menübe belépés nélkül a készülék, hogy ezt kapcsolgassa, vagy állítgassa valaki följebb. Jó, marad még az 5-ös menüpontunk, az algoritmus által megtanult szokásokat lehet törölni, ezt bekapcsolva rezettelődik és újra kezdődik a tanulási fázis.